mintegy két évvel ezelőtt, amikor átvettük és a birtokunkba kerültek bölcsödék, óvodák, iskolák, akkor miután átvettük őket és leltároztuk ezekbe az oktatási intézményekbe az étkezési feltételeket, akkor megpróbáltunk közbelépni, hogy egyrészt némi rendszert vigyünk be és rendszerességet vigyünk be ezen a területen is, és akkor felmerült azokat, hogy hozzunk olyan határozatokat, amiben egyrészt korlátozzuk az egészségre káros élelmiszerek forgalmazását az iskolákban, és ezügyben számos olyan döntést hoztunk, amiben meghatározzuk, hogy nem feltétlenül, hogy mit korlátozzunk, hanem azt, hogy mit tettünk kötelezővé, hogy legyen tejtermék, legyen gyümölcs ezekben az eladópontokban, amik az iskolában működnek. Illetve tavaly indítottuk be ezt a programunkat, ami egy átfogó program, ahová bevontuk egyrészt az egyetem, az Orvostudományi Egyetemnek a diabetológiai és katedráját is. Ugyanis a szakemberek azt arra figyelmeztettek, hogy egyre több az egészségtelenül táplálkozó gyerek az iskola. Ahhoz, hogy elkezdhessük ezt az egészségnevelési programunkat, úgy tartottuk jónak, hogy ezt kezdjük el az óvodában. Tehát azokban az intézményekben, ahol a gyerekek rendszerint ott étkeznek, legyen egy változatos étrendjük, legyen egy olyan recept állománya a rendelkezésükre, amit kötelezővé tegyünk, és az foglalja magába a kornak megfelelő összetételt. Erre kértük fel egész szintű professzorurat, illetve Adrián urat, aki egy közismert szakács, és beindítottuk ezt a programot. Most jutottak el oda, hogy változatos, megfelelő kalóriatartalmú és a kornak megfelelő kalóriatartalmú recepteket állítottak össze, szinte 80 ilyen receptet állítottak össze, ezt a, és úgy, hogy bele kellett férjenek egy 70 helyes napi költség összegbe, és ez gyakorlatilag az óvodáknak a rendelkezésére fog állni. Az elkövetkező időszakban a szülők leülnek az óvodák vezetőivel, és áttárgyalják, megbeszéljük, hogy melyik az a 30-40-50 menü, amit kiválasztanak maguknak, és át fogunk térni nem a napi tervezése, hanem el szeretnénk oda jutni, hogy legalább 2-3 hétre legyen egy változatos étrendjük a gyerekeknek. Legyen benne a szénhidrát, fehérje, zsír, legyenek ott a rostok, a gyümölcsök, és kezdjük el tudatosan étkeztetni ezeket a gyerekeket a kornak megfelelően. Amennyiben, és bocsánat, egy zárójelet szeretnék megnyitni. Teljesen ingyen csináltak ezek a szakemberek. Tehát egyrészt a szakértők és szakemberek, az orvosok, ők hozták a szakmai tudásanyagukat, a szakács hozta a maga a szakmai tudását, és szinte 5-6 hónapig dolgoztak együtt, amíg sikerült ezeket a recepteket kialakítani. Mindenféle fajta szempontot figyelembe vettek. Jó néhányat alkalmam volt nekem is kipróbálni, és azt hiszem, hogy ha nem is nagyon rövid távon, de középtávon mindenképp jelentkezni fognak az eredmények is. Hány kalóriára van szüksége egy gyermeknek az óvodában, és mi lenne egy optimális menü? Változik. Nem akarok túlságosan bele bonyolódni, viszont el kell azt mondanom, hogy három korcsoportról beszélünk. Tehát vannak a kis, közép és nagy csoportos gyerekek. Azért van 80 menü,
amiből mint egy olyan 35-40 az, ami egy korcsoportnak szól. És egy nagyon széles skáláról beszélhetünk. Nem akarok, azt hiszem, hogy ez az ő dolguk. Viszont mindenképp az a cél, hogy egy egészséges táplálkozásra neveljük a gyerekeket, a gyerekek megszokják ezeket a társításokat és ezeket az ízeket, illetve megszokják ezeket a mennyiségeket. Mindenképp annyit elárulhatok, hogy 2000 kalória körüli menük vannak összeállítva, úgyhogy a napi szükségletüket fedezzék, illetve azt is fedezzék, ami a fejlődésükhöz szükséges. Másfelől azt is figyelembe vették, hogy esztétikailag, hogy néz ki a színkombináció, nem csak a tartalma. Amennyiben ez sikerül általánosítani, akkor valószínűleg tovább fogunk lépni egyrészt lefele a bölcsödék irányába, másrészt pedig felfele az iskolák irányába. Számos olyan helyszín alakult ki, ahol, és egyre több oktatási intézmény, főleg iskola használja az iskola utáni oktatásnak a rendszerét. Számos olyan próbálkozással találkozunk, ahol megteremtik az ott benti étkeztetés feltételeit, és azt szeretnénk, hogy függetlenül, hogy milyen formával együtt most kiszervezik, vagy megcsinálják saját maguknak ezeket az étkeztetési lehetőségeket, mindenképp messze menően tartsák figyelembe a szakemberek véleményét. Nem hiszem, hogy egy normálisnak tekinthető például az a helyzet, amikor 18-20 gyerekes közösségekben, osztályokban 16 gyerek fel van mentve a torna alól, egyre gyakoribb a kövér gyerek, egyre gyakrabban találkozunk alultáplált gyerekekkel, akármilyen furcsa, és egyre gyakrabban találkozunk olyan étkezési szokásokkal, amiknek az eredményét lehet, hogy meg felnőtt korban fogjuk érzékelni, illetve fogja érzékelni az érintett, és emiatt tettük meg a szükséges lépéseket. 2005-ben kezdtünk el finanszírozni ilyen helyi egészségügyi programokat, ahol elkezdtük szélesíteni, nem titkolom azt sem, hogy még van egy-két elképzelésünk ilyen irányban. Beindítottuk a gyerekeknek ezt a programot, nyugdíjasoknak beindítottuk a sürgősségi fogászati ellátást finanszírozó programunkat. Nem szeretnénk kihagyni senkit az egészségügyi ellátó rendszerből, emiatt elég komoly összeggel járulunk hozzá a saját kórházunk működéséhez, mert ott ellátást kapnak a rászorulók, tehát olyanok is, akik szociális ellátásban részesülnek, egészségbiztosítást fizetünk helyettük, illetve megkapják a szükséges orvosi ellátást, és van még egy-két meglepetés az elkövetkező évben. Milyen irányban, milyen hogy 2005-ben tulajdonképpen annak köszönhetően, hogy hárman voltunk orvosok a 27 tagú testületben tanácsosként. Egy tulajdonképpen nyitott kapukat döngettek ezek az intézmények, amikor a segítségünket kérték, és ezt annak idején elkezdtünk a mindenféle fajta nehézségek ellenére. Ezt folytattuk, és folytatni szeretnénk az elkövetkezőkben is. Azt szeretném,